Egyszerűen egészen elképesztő, hogy mikre vagyok képes. Üdv Liljeholmenben. Itt be van fagyva a tó, nagyon szép, és arra van a gyümölcsös játszótér, ott. És amikor ezt felveszem, akkor még nincs is YouTube-om, még el sem kezdtem megcsinálni, úgyhogy ez itt valószínűleg az első spontán, amit valahol fel fogok tölteni, úgyhogy mire ti ezt látjátok, már nagyon tudjátok, hogy mi ez a rendszer. És azt is tudjátok, hogy valószínűleg néha el fogok akadni a mondatokba, meg magyarul kell beszélnem, stb. Szóval most éppen kihagytam a villamost, csak azért, hogy vlogoljak. Csak nektek kihagytam a villamost, és fogalmam sincs, mikor a következő. Itt a Nirvana, nézzétek! Olyan cuki! Oké, és azért, hogy elmeséljem nektek, hogy most voltam Mr. Gale-nél, azaz Jamesnél, mert nekem barátom, úgyhogy én nem hívom Mr. Gale-nek, mert az fura lenne. És Michael-el voltam, és felvettük az utolsó videónkat, de egyáltalán nem volt ilyen utolsó hangulata, úgyhogy semmi gáz. És szintén vettem egy halom mindent, mert ugye támogatni akarjuk a boltot, mert azt már elmeséltem, mire ezt feltöltöm, már elmeséltem egy másik videóban, Patrós, jegyezd meg magadnak, ezt meg kell tenned, hogy be fog zárni a bolt, úgyhogy segítek mindennel. Na, és ennyi mindent vettem. Nem tudom, látszik-e? Kevesebb, mint amit akartam venni, mert a legtöbb dolog, amit akartam venni, már nem volt. Ami nagyon furcsa, sajnos, de kicsit már beleéltem magam, hogy megveszem, de nem baj. Nem baj, nem probléma. Örülök, hogy mindent el tudott adni. Bármi nem minden, csak hogy sok dolgot el tudott adni. És ma hihetetlen forgalom volt a boltban, szerintem ennyi embert egyszerre még nem is láttam. Nagyon hihetetlen és nagyon klassz, örülök neki. És igazából csak ennyit akartam mondani. Ez még csak 1 perc és 57 másodperc, hát a spontánra kicsit többet szántam, olyan 5 percet, nem baj. Miről beszéljek még? Oké, akkor beszélek arról, hogy miért vagyok ilyen gyönyörű. Jól van, na. Szóval reggel egy kicsit nem tudtam, nehezen döntöttem, hogy mit vegyek fel, mert mégis csak videózunk és szép akarok lenni. De az igazság az, hogy azért azt is akarom, hogy nem, ezt inkább nem mondom ki. Mindegy, a lényeg az, hogy jó volt ma Michael-lel találkozni, gondolom összeraktátok, hogy mit akartam most mondani az előbb. Igen, már hiányzott, és örülök, hogy újra találkoztunk, és találkozunk 2 hét múlva 2 hét múlva vasárnap biztosan, mert a boltban, mert lesz egy verseny, a Gale-nek egy ilyen utolsó versenye, és arra mindannyian menni akarunk, és az tök jó lesz. És azon kívül meg remélem, hogy jövő héten összefutunk valamikor, majd valamit kitalálunk. És igen, most egyelőre az a prioritém, hogy összerakjam ezt a sok legót, mert nagyon örülök, hogy itt vannak. Nézzétek, milyen nagy. Olyan nagy. Úgyhogy ennyi szerintem mára. Nem tudom, mikor jön a villamos, a Tverbána, el sem tudom képzelni, mert ugye most kicsit elsétáltam a megállótól, de azért körbevihetlek titeket itt a környéken, ha már itt vagyok. Nézzétek a jeget, mert nagyon szép. De nem korizik rajta senki, úgyhogy gyanítom, hogy még nem biztonságos. Illetve nem tudom, mert mostanában elkezdtek olvadni. Pont amíg otthon voltam. Igen, amikor ezt felveszem, március 4-e van talán? A lényeg az, hogy az első vasárnapja márciusnak. Ugye a dátumokat, azokat nem tudom. Úgyhogy most éppen itt megyek, ott vannak a tunebának. És elmegyek a gyümölcsös játszótérre, ha már így ide kerültem. Nagyon szép lehetek így alulról. Remek. Ó,